Ott már jön is Pisti. Na hát, meló van mindig. Szia. Szervusz! Előbb ezt adom, Köszönöm. ezt átveszem, és Köszönöm. most így attolunk. Na, erőt, reménységet. Visszazárom, jó? Nehogy meglepjenek. Na, hát itt vagyunk benne a Kuckóba, srácok. Megérte kitartani, aki kitartott, akik pedig most csatlakoznak, azokat pedig üdvözlöm a csatornámon. Nézzetek körbe, különböző ilyen prepper életmód, önfenntartás és különböző vészeseti helyzetekre való készülődésről szól a csatornám, és hát ennek része a ruházat, és a Pisti ebben nagyon ott van. Tehát, hogyha volt valaki közületek katona, akkor tudtátok, hogy a ruharaktáros az egy nagyon csókos pozíció. A legjobb pozíció, és úgy látszik, hogy valaki még szeretne jönni, de nem tudja, hogy zárva van. Na, bemutatom akkor Istvánt, Pistit. Őnála lehet ugye azt a sátrat is, amiről csináltam korábban egy videót, ezt a francia katonai sátrat megrendelni, és a jövőben is fognak következni olyan tesztvideók, amikben ezeket a felszereléseket mutatom be. Úgyhogy mutasd körbe a boltodat. Nos, hát ez a cég, ez valójában valamikor 2001-ben indult, amikor hazérkeztem az Egyesült Államokból. Igazándiból rendőrként és katonaként szolgáltam itthon. Pillanatot, vársz egy picit, mert hoztam neked is egy mikroportot. Igen. De semmi baj. Ez ilyen műfaj. Hoztam egy indivalót magamnak is. Srácok, kicsit várjatok, és jó van. Akkor azt már majd ügyesen kell kinyitni. Látom, te is készültél. Persze, jó hideg. Mindenféleképpen. Úgy, azt mondja, itt bekapcsoljuk, és akkor fel is csipte. Hát lehet, hogy ott a szakállat, nem biztos. Jó lesz, oké. Na srácok, jelezzetek vissza, hogy van hang, Pisti, jól hangzik? Minden oké. Mikrofon próba, 1, 2. 1, 2, 3. Oké, szerintem jó lesz, igen, Okay. mehet. Rendben. Tehát gyakorlatilag 2001-ben indult a cég, amikor az Egyesült Államokból hazajöttem, itthon rendőrként, katonaként szolgáltam, és mikor hazatértem kintről, akkor én úgy gondoltam, hogy szeretném ezt a műfajt csinálni. Hát kisebb-nagyobb sikerrel ez azért sikerült 2024-ig. Itt van a cégünk, áll, megy, csináljuk. Közben sok dolog történt a világban, mind a katonai téren, mind diplomáciában, mind az egész emberiséggel. A mi szempontunkból, ugye az utolsó 3 évet nézzük, ugye a Covid-nál egy kicsit megijedtek az emberek, ott azért kicsit megindult a vásárlás. Sajnos ez alább hagyott, vagy hát nem sajnos, igazándiból hál' Istennek a Covid-nak vége lett, de ugye kezdődött a háború Ukrajnában, itt is az első időkben elég nagy felszívó ereje volt a háborúnak. Igen? Azt mondják, hogy rossz helyen van a mikrofon, nagyon bújborékolom. Igen. Nagyon közel volt. Oké, így jó, mert vége lett és a háború. Gyakorlatilag ugye utána azt eredményezte a hihetetlen kereslet, hogy a katonai felszerelések árai szerintem egy árérték arányban elég alacsonyak voltak, és viszonylag normális, jó áron lehetett vásárolni. Ezek megugrottak 3, 5, 7, 10, 15, 20-szorosára is akár, és a rengeteg fajta termék az eltűnt a piacról, egyszerűen beszerezhetetlen, majd 6, 8, 10, 12 hónapokat kell elvárni iszonyat drágán. Szerencsére mi hosszú távban gondolkoztunk régen is, most is, ezért amikor még lehetséges volt, iszonyú lehetőségek mellett nagyon nagy mennyiségeket vásároltunk raktári készlet gyanánt, és ezeket nem emeltük árban, normálisan árultuk tovább ezeken az árakon, és hál' Istennek a vevők ezt megköszönték azzal, hogy folyamatosan jöttek vásárolni a cégünkhöz. És nagyjából ennyit a fejleményekről, tehát van sok hiány, várni kell
tehát legyetek türelmesek, ha ebbe a kategóriába dolgoztok, nem beszélünk félre. Többen most panaszkodnak, hogy az a port fecseg. Hogy gerjed, akkor nem csapod az enyémet. Fel tudod rakni, hogy várjál? Nem, az a kamerát fog. Így jobb lesz, hogyha tudsz hozzá, és akkor így rárakom. Inkább te fogod beszélni, mint én. És akkor én nekem hagyj recsegjen, de te jól érthető legyél, mert a lényeget most te fogod mondani itt a nézőimnek. Igen, és az a lényeg ebben az egészben, hogy ugye elérkeztünk idáig, és ugye nagyon sokan kérdezték, illetve ugye nagy kérdés, hogy a katonai mitől katonai, miben különbözik a civiltől. Ez a legnagyobb kérdéskör, a legnagyobb kérdése. Én azt gondolom, hogy az én szakmai véleményem is az eddig eltelt kis negyedévszázados mutatvány, ami ebben mind kereskedő, mindenütte ugye katonaként, rendőrként szinte napi használatban voltam ezekkel az eszközökkel, hogy a civil és a katonai termékek között az a legjelentősebb különbség, hogy a katonainál minden egyes darab, ami kikerül a raktárban majd a katonákhoz, egyesével ellenőrzött. Tehát a munkafázisok végén is ellenőrzik ezeket, illetve amikor elkészül is, van egy QC, egy quality control, tehát egy minőség ellenőrző részleg, aki ezt folyamatosan nézi, csinálja, nyilvánvalóan utána a raktárra bedobozolják, elszállítják, tehát ez a civil szférában a minőség ellenőrzés az mindig eseti. Tehát vagy a futószalagról leszedett, mint tudom én, minden 500. darab, vagy minden 1000., vagy eseti olyan szinten, hogy valamikor belenyúlnak a folyamatba, kiveszik az elsőt, a 70-et, ami találomra éppen érkezik a futószalagról, és ezt ellenőrzik. Illetve a másik nagyobb jelentős különbség, ami nyilvánvalóan a katonai minőség, vagy a katonai dolgok iránt fordítja a minőségben a dolgot, az egyértelműen az, hogy amikor kitalálnak egy új bakancsot, mondjuk vezessük le egy bakancsra, vagy egy nadrágra, bármire, abból készül egy X széria, az általában mondjuk, ha az amerikai hadseregre vezetjük, vagy egy nagyobb hadseregre, a 10-20 ezer példányban készül el, ami nem kis szám. Ezt kiadják tesztre a katonáknak, akik a hordás után, viselés után mindig tesztlapot kapnak, hogy egy ilyen minőségellenőrző, vagy javaslatokat tehetnek rá, hogy bármihol nyom, esetleg szűk, túl magas, túl alacsony a szár, túl sok a ringli a fűzőhöz, túl kevés, jobb a gyors fűző, nem jobb. Ezeket a tanácsokat beleírják, ezeket egy nagyon komoly csoport értékeli. Ma már ez egyébként nagyon sok helyen, de ugye digitálisan történik, és ezeket elemzik, majd készül egy újabb széria, amit szintén kiadnak 10-20 ezer darabban, párban tesztre, majd amikor ezek a tesztek megvannak, akkor megint elemzik ezeket a eredményeket, amit a katonák leírnak, és ezek után vagy fejlesztenek még, vagy elfogadják, és amikor rendszerbe kerül ez a bármilyen bakancs, zubbony, nadrág, bármi, amit a katonák hordanak, ebben már több 10, 100 vagy 1 millió óra üzemidő is van. Tehát amikor ők már elkezdik rendszeresítve hordani, akkor iszonyat teszt sorozaton és iszonyatos mennyiségű meló van keresztül az egész termék, mire hozzájuk kerül, és akkor már amikor ugye használatba veszik úgymond hivatalosan, akkor azért már ők egy igen jó minőségű terméket kapnak általában. Mit szeretnél még tudni? Hát igazából az, hogy mutasd be a boltot, hogy miket árulsz, milyen termékei, mi a mostani slágertermék, szezonális termék, mi az, ami kifogyóban van, és nagyon tuti vétel, és érdemes lecsapni rá időben, ugye akár a webshopon keresztül, akár úgy, hogy bejönnek ide a boltba. Hát nagyon sok használt termékből kifutók vagyunk. Megyek utána. Így van. Hát azt mondja, hogy a legnagyobb darabszámban eladott termékeink azok mindig a felvarrók. Aha. Ezeknek egy jelentős részét a cégünk gyártja, illetve gyártatja, illetve egy nagy részét külföldről, rengeteg cégen keresztül szerezzük be. Nagyon sok cég egyébként sajnos tönkrement,
és ugye a szállítási idők is megnőttek, de azért nagyjából egy ilyen 50-70% között még mindig tudjuk tartani ezeket. Mondom, az airsoftosoknak ez a kedvenc faluk. Így van, imádni való, színes, szerteágazó, nagyon sokat vásárolnak a katonák, ugye rendszeresített karpaistól kezdve, ugye egységeknek a egyedi felvarrójáig, amit ugye nagyon sokat mi gyártunk, és ugye ha ott meg akarod nézni, esetleg láthatóak, például a Magyar Légierőnek egy külön fala van, ez elég színes, jó pofa, tehát itt van a Afganisztánba használt felvarróktól a Magyar Légierő gyakorlatilag 90-től napjainkig nagyon-nagyon sok szerepel. Ugye barett felvarróink is vannak, bár most ezek egy kicsit foghíjasak, még nem jött meg a pótlásunk, de rajta vagyunk. Elveszem itt ezt a bábút, hát ha jobban látható. Srácok, itt van a keleti pályaudvarral szembe, tehát ha kinézünk, ugye vannak, akik most csatlakoztak és kérdezik, hogy ez hol van, keleti pályaudvar szemben, a Tököli úton. De a videót majd visszanézed, akkor majd fogod látni, hogy hogy jöttem be, meg hogy találjátok meg, mert kicsit azért rejtőzködős. Igen, tehát... eldugtuk, aki megtalál, az vásárolhat, ja. Felirattal. Na most van még egy kis, azért a makettek őrültjei is megtalálják itt a számításukat, azért van egy kis ez meg az. Mindenféle. Így van, tehát a... Időtöltő. Azért egy ilyen makettet mondjuk mennyi idő összerakni mondjuk? Nagyon változó, akár egy naptól 3-5-6-10 nap is lehet. Utána még a fényezés, festés, terepasztal, és el lehet vele. Diorámák, meg a társai. Hát ezt igen, lehet nyomni. A következő kategória a szép kis vitrinsor, amit néha el szoktunk bástyázni, hogyha jön áru. Ezekben általában kések vannak, nagyon szeretik őket, vannak ezek eredeti harci késeink is vannak, például nagyon ismerős valakinek a Glock cég, ugye a M78-as típusa, illetve német speciális KM2000-es kés, ezt a német speciálisok használják, a Jörg AK bajonet, tehát gyakorlatilag így van, karambitok, akár klasszikus bicskák is vannak, pillangókések, vagy esetleg jó kis túlélő prepperkés is, pillangókések is vannak, dobókések is, tehát nagyjából azért tudjuk ezt a kategóriát lefedni. Bár vannak sima kis kemping, így van, a klasszikus modellek is. Szikravetők. Talul is. Így van. Van azért egy-két ilyen kis nyalánkság itt neked. Vannak a vitrínben. Néha ritkaságok is, mint például az angol rendőrségnek az egyik ilyen igazolvány, egy eredeti katonai feleslegbe volt benne, nem tudjuk, hogy mit keresett benne, de gyakorlatilag benne volt mindenestől. Eladták. Így van, vannak még igazolványtokjaink. Ugye mindenféle ilyen kis késtokok, tehát bilincstok, hogy esetleg rendőröknek fegyvertok. Kell, így van, gyorstok, fegyvergyorstok. Karintia, jó öreg Karintia. Ez micsoda? Ez hálózsáknak, a troppernek, a nyárinak a kompressziós kis zsákja, amiben szállíthatóvá válik kis helyen a term, kinyomja az ember a levegőt, és akkor negyedőt. Hát ugye ezek a tipikus irattárcák, honvédség, rendőrség, rendvédelmi szerveknek, amik vannak. Így van, és ami egy nagyon fontos történet, ami a beszédtárgyunk egyik része is, lesz majd valamelyik részben, ami a Janival leforgatunk, az elsősegély, illetve maga az, hogy lásd el a sérüléseket, milyen sérülések vannak, ezzel mit tudsz csinálni. Tehát ez nagyon fontos, és ugye mi árultunk a legelső pillanattól kezdve elsősegélykészleteket, ezek most jelentősen kimerültek, pótolni fogjuk őket folyamatosan. Ami most raktáron van, ugye a német egyszerű gézcsomag, vagy esetleg az izraeli bandázs, ezt mindenki ismerheti szorítókötés néven, ugye. Ez, hogyha meghúzod, akkor rendesen presszurálja, nyomja folyamatosan a sebedet, nem nyílik szét, ez fontos egyébként, de forgalmazunk még cipőápolószereket, viccesen szoktuk mondani, hogy az Európa krémje az itt van cipő felhozatalba, szó szerint értve, vagy akár van alkartámaszos csúzli is, nagyon jól lehet vele egyébként lövöldözni,
szakiratok is vannak esetleg, hogyha valakit érdekel, második világháború, vagy akár vannak könyvek is az Ofela Balázs úrtól. Balázs elég jó barátunk, úgyhogy gyakorlatilag a Gerilla című könyve, az ugye, hát mondjuk ezt nem ő írta, de ő fordította, illetve vannak saját könyve, és ezt szokta ő behozni, és akkor szoktuk árusítani. Nagyon sok víztartályt árulunk, ami egy nagyon-nagyon fontos háti víztartály, ugye nagyon híres, a Camelback, ezt mindenki ismeri, így van, látható a logó is egyértelműen, tehát ebből azért rengeteg fajta van. Előfordul egyébként, hogy civil is van egy pár darab benne a katonai feleslegben, hogy mit keres benne, nem tudjuk. Hát gondolom, hogy vitték az otthonit, mert azt szerették, és akkor azt leadták, mikor. Így van. Tehát gyakorlatilag, ami még nagyon fontos itt az alapokon kívül, rengeteg nadrágunk van, zubolyunk, ingünk, sapkánk, tehát rengeteg fajta van, pólók, iszonyat kínálatban, a legmodernebbtől a legrégebbi típusokig történelmi egyenruhák is vannak, sapkák, persze. Nekik. Egy pillanat kihozom őket, jó, mert nehezebb lesz bemenni. Én nem megyek be, onnan a pult mögül, mint a... Csak, tehát például ez a nagyon híres, ezt mindenki látja a filmekben, így van, Army, így van. Igaz? Ez egy teljesen műszálas történet, de annyira finom, annyira puha, és gyakorlatilag egy Coolmax elven működő, így measure, ugye, ők measure-nek mondják, hogy measure, ki hogy mondja anglikánusul, de gyakorlatilag az egyik legjobb netszívó és netleadó. Ugyanezt felirat nélkül én is egyébként ilyet viselek, csak mondom, nyugodtan meg tudod nézni itt a... Mutatom a nézőknek ezt a pisztolyt. Az egy, így van. Néz ki. Így van, tehát hogyha közelről leveszed, akkor ott van benne, hogy Made in USA, és ugye a Kentuckyak nagyon büszkék arra, hogy Kentuckyak, a jó kis csirkezabálók, gyakorlatilag nem úgy írták, hogy Made in USA Kentucky, hanem Made in Kentucky USA. Tehát így ezért fordítottak egy kicsit büszkék a rendszeren. Igen. Így van, büszkék a dolgaikra. Így van, és ezeket a legmodernebb fajtákat is tudjuk mutatni. Ez például egy Szahara nevezetű póló, szintén, hogyha esetleg Jani megmutatja, ő szintén nagyon komoly Coolmaxos rendszer, gyakorlatilag 10 perc alatt teljesen kiszáradnak. Tényleg jó. Iszonyat mennyiségű nedvességet tudnak elszívni a testről. Majd beszéljünk a végén, nehogy elfelejtsem, az érdekes nekem. Így van. Akkor a sima klasszikus magyar honvédségi póló, ezt akár ki is bontom, jobban láthatóan. Ugye mi a rendfokozatot hordjuk a karon, bár most már ezt annyira nem preferálják, ő még a jó öreg pamut. Ő egyébként a magyar pólók azért voltak ilyen jó minőségűek, mert német alapanyagból készültek, nagyon tartósak voltak, tehát több száz mosást kibírtak, a nyaka bírta a nyúlás nélkül, kopás nélkül, illetve ugye... Hát ezért ne ilyen útszéli militari autókból vásároljatok mindenféle terepszínű horgászúszokat, hanem érdemes ide eljönni, mert hogy egyébként pedig árban is nagyon jók az árait, hogyha akár egy olyan minőségtelen ruha. Akár ő egy francia póló is, egy nagyon-nagyon jó minőségű katonai póló. Ezt nem tudom kibontani, úgy le van heggesztve, mint az állat, de persze, gyakorlatilag minőségben ő is tudja a NATO standardet, illetve hát vannak az úgynevezett kópiagyártmányok, amik nem eredetiek, de például az Étexin, ezt nagyjából mindenki ismeri. Ők 100% pamutok, szinte minden méretben van folyamatosan a raktáron. Mennyibe kerül ez? Ez 5200 forint. Például a magyar katonaimat az elején néztünk, az 3000 forint. Ez a terep. Így van, abszolút. Az Army póló, amit mutattunk a legeslegén, a szürke, 4000 forint, tehát vicc, olcsóbb, mint a kópiája. Tehát nagyon vicces. És ugye ezekből a fajtákból akkora a színválaszték, hogy egyszerűen brutális, viszont ezek sincsenek mindig raktáron, tehát amikor van, akkor a cég ezt megpróbálja megvenni. Mindjárt mutatok egy pár fajtát mindenféle dolog nélkül. Színmintákat, minél speciálisabbakat akarok mutatni. Kicsit csörgünk, de ne jegyetek meg. Nézd csak, tehát mutatom a színválasztékot. Például a híres Urbán terep, ez a metróterep, mindjárt mutatom a hátát inkább. Tehát ő a metróterep, ezt valamikor a 80-as évek legelején, 82-ben találták ki, hogyha városi harcászat lesz, akkor arra használják, ezért Urbán kamónak maradt meg. Sokan mondják, hogy a Szikla című filmben
lehetett először látni, ezt nagyon kedvelt volt egyébként a 90-es, 2000-es években, most már nem annyira viszik. A következő például az a kripteknek az ilyen kígyó mintás, igen, nagyon érdekes, ebből van többfajta színárnyalatban, woodland terepszínben, stb. Egy érdekes, egy pár éves modell egyébként, ő a jó öreg háromszínű sivatagi, az első öböl háborúban a speciális egységek hordták az amerikaiaktól, ugye amikor ők, a sima hadsereg ugye hordta a hadszínterepet, akkor a hadsereg speciális... Azt hiszem, hogy micimackó volt. Igen, ez a... meg a oroszlán van rajta. Igen, olyan, mint a kövecskék lennének ott, igen. Igen, chocolate chipsnek hívták egyébként a hadszínterepet. Chocolate chips? Chocolate chips. Ja, mint a muffinokon rajta. Igen, abszolút. Tehát ő volt a speciális, ugye később 93-tól ő lett az amerikaiaknak az átlag, tehát mindenki ezt hordta, és ezt a régit, ezt pedig odaadták azt hiszem a szaudiak vették meg 93-tól, ők hordják Aha, szaudiak. Így van, a szaudi hadsereg. Úgy mint a rém lenne is, hogy az afrikai országokban. Igen. Színesbőrű ilyenben van. Igen, hát a klasszikus francia, így van, közép-kelet-európai terepszín, a következő sima standard woodland, egy picit kisebbek a mintái, zömökebbek, mint a franciának. Hát ez már nagyon hasonlít a magyar hadsereg. Igen, egyébként itt a magyar terepen ez egy elég jó történet. Hát a klasszikus, ezt mindenki ismerni, a pötyi, mint a Flecktarn, ugye ez a német hadseregnek a színárnyalata, nagyon jó rejt egyébként, tehát irtózatosan jó ki van találva. Ugye a mostani, mai napig ugye a digitálisok azok nagyon nagy számban vannak, ugye ő a sima hadsereg, ő már kivont, ez a szürke terep a ACU, tehát Universal Combat Pattern, illetve ugye a MARPAT, az a Marine Pattern. A kaszkáknak is akartak kedvezni, nem? Hogy akik a gép előtt szeretnek katonáskodni, azok tudjanak ilyen kicsit ilyen digitális terepbe így van, és mivel ez live, azért nem tudok mindent kiszedni, csak két kezem van, ugye itt lehet látni a három, ő a sivatagi tengerészgyalogság, ugye a hadseregé, és hogy egy kicsit azért megdobogtassuk a rendszert, a rosszkiknak, ugye a flóra akár. Aha. És ugye nagyon közkedvelt most még ez a szín, ami van, ugye a multicam, a modern hadseregek szinte mindegyik ezt használja, láthatjátok az ukrán fronton is most már az oroszok is inkább ezt használják, ezt kezdték el, és azért vannak itt nagyon különlegességek is, ez különböző éjszakai terepszínek, mindegyik más egy picit, ez egy kicsit így nejlonon keresztül nagyon nehezen látható, de foltok, tehát ki tudjuk bontani, ha gondoljátok, meg tudjátok nézni. De lehet látni is. És akkor gyakorlatilag itt pedig egy picit másik, mégis éjszakai terepszín, tehát gyakorlatilag rengeteg fajta színnel dolgozunk. Hát nem mindig van mindenből minden, de hát ez egy ilyen szakma. Closer, és gyakorlatilag nagyjából a pólókról ennyi. És akkor ott vannak még a zubbonyok, a sapkák, a sapkaré, majd egyszer átveszünk a sapkákat. Bár majd ha jön a nyár, akkor azért a sapka akkor az fontos, meg télen is. Meg mindig, de mi az, amit szerinted így első körben így a nézőimnek így bemutassunk, hogy mi az, amivel kezdjék a ruházkodást? Hát mi a legfontosabb? Gondolkoztam, hogy mivel kezdjünk. Hát a legfontosabb mindenféleképpen, mivel nem vagyunk artisták, így nem kézen járunk. Én azt gondolnám, hogy a bakanccsal kellene kezdeni. Szerintem a legalap az egészben a jó bakancs kiválasztása. Hisz ugye, ami egyébként nagyjából a legjobban terhelt az egész folyamat során, az mindig a legnagyobb terhelést a bakancs kapja, utána a nadrág kapja, és minden egyéb. Tehát a legfontosabb a bakancs. Ha nem jó bakancsot választasz, torzul a lábszerkezeted, feltörheti, tehát konkrétan felületi sebeket is tudsz szerezni olyan helyen, ahol nem tudsz esetleg normálisan leápolni, fertőtleníteni, akár komolyabb gyulladásokat is kaphatsz, tehát ez nagyon-nagyon fontos. Nos, a bakancsok története igazándiból ugye régóta múlik vissza, nem szeretném elmagyarázni az összeset, az alaplényeget szeretném elmondani. De azt gondolom, hogy így van. Amit igazából mindenki ismer. Így van. Menjünk vissza a 60-as években. Gyere följebb, nehogy ne lépj majd hátra. Jó, esetleg csinálod azt is, hogy ide állsz, és akkor innen mondom, vagy fordítva. Itt
Jó. Tehát gyakorlatilag tökéletes. Ő a jó öreg magyar 65 mintájú, illetve 82 mintájú bakancs, gyönyörű kétcsatos vagy egycsatos verzióban készült. Igazándiból ez a modell egy amerikai 1943-as modell picit túlfejlesztett változata a kommunizmusban. Ugye vele indultunk, egy vulkanizált talp volt, egy iszonyat jó minőségű marhabőrrel, több katonát ki kellett szolgálnia, hisz spórolni kellett, tehát nem egy emberre tervezték valójában. Általában 2-3 katona azért húzta, ha ügyesek voltak és nem voltak túl csámpások. Igazándiból nyáron rohadt meleg volt, télen rohadt hideg volt, hordtam, viccesen szoktam mondani, hogy voltam sörkatona, és gyakorlatilag azért egy viszonylag nehéz modellről beszélgetünk, tehát hogyha megnézzük, akkor szerintem ez egy 2 kiló fölött van bőven. Nem értük le, de ilyen 2-2-30 de azért ennek vannak ilyen speciális tulajdonságai, mint hogy hótaposó, vagy sílészet is lehet. Így van, ez a modell már ugye, így van a 82-es modell, ez így van, sílecet lehetett beletetni. Hát meg ezt a hótaposót ne így van. Pontosan, tehát ő a magyar megfelelője az indulásnak, amit beszélgettünk, ide lecsapom. Egy kicsit nemzetközi kimutatásban is belemegyünk a dologban, ő egy olasz. Ugye a magyarnál ezt egy ujjal, és újjal igazándiból nem tudtad volna megcsinálni, mert szöget be lehet verni a falba. Igazándiból egy nagyon jó minőséget, az olaszok a cipőkben egyébként nagyon jók, csak mondom nektek félfüllel, és gyakorlatilag egy iszonyat, nagyon puha szarvasbőr belülről. Egyébként sokan nem tudják, hogy például a pilóta bakancsoknak, vagy olyan bakancsoknak is miért szarvasbőr a belseje. Az igazság szerint a tűzállóság miatt, vagy hogyha hőt kap, a marhabőr igazándiból megkeményedik a hőre, a szarvasbőr nem. Nehezebben is ég, kevesebb benne a fagyú. Tehát, hogyha esetleg olyan anyag kerül rá, ami éghető, tehát benzin például, akkor mire nagyjából levennéd, rácsült a bakancs. Ugye van benne fagyú, ez azonnal átüt rajta, és a hőhatás miatt megég a lábad. Van egy nézői kérdésem, 48-49-es bakancsod van? Van. Ez elég? Van. És többféle is? Van, egy 4-5 fajta mindig van. Na, srácok. Amerikai, magyar. Peti, nézd körülbelül a webshopon, nézd meg a telefonszámát Pistinek, és egyeztes. Például ebből a modellből is van 48-as. Aha, és ez fele olyan súlyú, mint a magyar. Így van. Azt is megnéztem. Nyilván könnyített, habos a talpa, nem az a tömör műanyag, igaz? Hát igen, ez egy rétegelt, nagyon jó minőségben meggyártott, és hogyha megnézitek itt, az új begyemmel mutatom, 1989 negyedik évben készült történet. Találtunk már több fajta gumitalppal, de ezeket mindig beleírják, ugye a gyártási év, stb. Tehát ő a megfelelője a magyarnak, és tartunk a gyakorlatilag 60-as évek közepétől a 80-as évek végéig. Most a 80-as évek elején, 82-ben... Mondj egy árat körülbelül. Srácok, ez a mai napi adott ár. Tehát így van. Általában nem olyan szokott változni, ez inkább úgy szokott lenni, hogy ugye ezek egyedi árazások. Egy év múlva is fönt lesz ez a videó. Így van, pontosan. Tehát ezek nagyjából 10 és 20 000 forint között vannak a klasszikus modellek. Ilyen 17 körül újakat tudunk már nagyjából adni. De mondom, ez mindig változik a beszerzéstől is. Egyértelmű, hogy mennyi selejt volt a szállítmányba. És ugye elérkezünk 82-ig a NATO-ban, ez egy nagyon fontos évszám, 81-82, hihetetlen fejlesztés után lecserélik a zöld egyenruhákat, vagy a zöldes-barna egyenruhákat, mindenki elkezd terepszínbe vedleni. És ugye itt a technológia is fejlődik, rengeteg új anyagot találnak ki, és ezeket az új anyagokat beleépítik a tervezés során az új termékekbe, és itt egy igen nagy minőség, illetve design, leegyszerűsített formák keletkeznek, és nagyon jó minőségben tudnak gyártani. Itt még a környezetvédelem nem szempont, és belerakják azokat az anyagokat, amiket sajnos ma már egy pár éve, egy 5-6 éve kiveszik a bakancsokból, illetve nagyon sok olyan anyagból, amiben gumit, vagy gumiszerű, vagy gumi van benne, például a kaucsik, vagy elef. Hát ami késlelteti ugye az elkeményedését. Az öregedés, gátás, így van, mert pontosan. Ugye a kipárolgása az a káros. Tehát a vulkanizáció soha nem áll le, csak lelassul. Igen. És gyakorlatilag
ezt kiveszik, és álltóhelyükben a mostani bakancsok 5-6-7 év alatt gyakorlatilag darabokra hullanak a dobozban, úgyhogy föl se használták. Na most feladtam magamnak a leckét, mert ide raktam a 80-as éveket is, de mindjárt mutatom. Persze legalúra, hát már méne. Hát nem úgy raktad ki legelőször. Igen, hát úgy kezdtem sorba, és akkor gyakorlatilag a 80-as évek, csak hogy lássátok esetleg itt a feliratot, meg mindenféle dolgokat, ez egy ICV bakancs, ez az Intermediate Cold Weather, tehát egy közepes hideg időjárás, ez általában náluk ilyen téli. USA téli, így van. Na, átmegyek a túloldalra, várj egy picit. új kameraállást. Igenis. Megnézzük, hogy te hogy szeretted volna onnan. Nézzük meg, hogy én bejövök ide. Egyébként van itt öltözőfülke, tehát hogyha jöttél bármit föl lehet próbálni. És akkor innen. Ez a modell már a 80-as évek vége, 80-as évek közepe, illetve a 90-es évek, bejön a Vibram talp. Ez egy kopásálló, viszonylag strapább talp, mint a régiek voltak, és ugye ez egy gyakorlatilag több rétegből összeépülő történet. Bejönnek a gyors fűzők, amik nagyban befolyásolják a bakancs fűzőjének az élettartamát, hisz nincsenek rajta sarkok, nagyon jól fut benne a bakancs fűző, ami egyébként az amerikaiaknak ez brutál, ezt nem tudom, hogy csinálják, de ez valami ipari a történet. Igen, keményre van szépen. Szétüthetetlen kategória. Tehát a Geuser varrás még megmaradt, tehát mint klasszikus vonal, egy picit klasszikus még a bakancsnak a vonalvezetése is, és ami nagyon fontos, hogy az új anyagok, amik bejönnek, ez a Tinsulite bélés, ugye a Thermal Insulation, hőmegtartás, magyarra átlökve a dumát, és gyakorlatilag ezeket nagyon szerették az amerikai katonák, kicsit Bumfordi, de nagyon-nagyon-nagyon jó minőségben készült, és szerették a katonák. Ezek árban egyébként, tehát itt a gyönyörű szép mindenféle leírás látható, a katonának elmagyarázza, hogy kérem szépen, te mit is vettél, mit kell vele csinálni, mit nem szabad csinálni, stb. Stb. A kis regény az mindig benne van az amerikaiaknak, ez egy elég jellemző történet. Nos, a 90-es éveket nagyjából, a 80-as éveket és a 90-es éveket ők átviszik. A következő nagy fejlesztés a hadseregben egyértelműen gyakorlatilag, igen, amit még meg akartam mutatni a 90-es évekből, csak ugye nem volt minden megbeszélve a Janival, hogy mit csináljunk, mert ez egy élő műsor, tehát rögtönzünk. Tehát ő még az igazi nagy klasszikus, jó, mondjuk ez egy Behemoth 47-es méret, de ne ezt nézzétek, szokásos felirat, amit mutattunk, gyengébbek kedvéért le is rajzolják, hisz ezek nem csak az Egyesült Államokba kerültek szállítás, hanem Közép- és Dél-Amerika szinte minden hadserege ezeket a bakancsokat használták. Az a neve a darabnak, hogy Panama talpas bakancs. Ezt 1965-66-tól, de inkább 67-től hordták az amerikai katonák. Ez azért ilyen fura trapéz alakú kialakítás, tényleg így láthatja, hogy forgatja a kamerát a Jani. Ennek az a lényege, hogy Vietnámban szinte majdnem tömör, mint az olasz bakancsnak, ilyen talpa volt a legelső szériáknak, szinte ugyanilyen talpa volt, és ebből az volt a baj, hogy ha rátapott a sár, ugye Vietnámban azért akadt egy kevés, nem jött ki. Tehát egy ekkora papuccsal ment a szerencsétlen, ugye a rétegek egymáson csúsztak, a sárrétegek, estek, fektek, keltek. Na most gyakorlatilag így van, volt ott is egy pár millió tesztóra, ugye, és gyakorlatilag rájöttek arra, hogy a trapéz alapon egyrészt oldalt ki tudja nyomni, tehát nem lesz olyan nagy Bumfordi a történet, illetve hogyha elér egy nehézségi állapotot a sár, egyszerűen kipottyan, vagy kiesik belőle, vagy kicsúszik belőle. Tehát egy klasszikus modell, nagyon jellemző volt egyébként, mivel ezt meleg, nedves időjárásra tervezték, tehát konkrétan nem hiába a dzsungel a neve, tehát ez általában be is folyt, de legalább volt, ahol ki is folyt. Hát jó kis cuppogó hangok voltak, de azért ezt nagyon szerették. Egyébként nagyon érdekes, hogy a belső feliratban nem tudom mennyire látható, megpróbálom szétnyitni annyira, hogy be lehessen nézni. Elvileg ott van, hogy Spike Protective, talán odaírták az aljára. Ott van, igen. Spike Protective. Ezt gyakorlatilag azért rakták bele a srácok, ez Vietnámban, ugye a booby trap, a mindenféle jópofa kis elbújó csapdák ellen. Nagyon jellemző volt, hogy
sima falapba ütöttek bele szögeket, 100-as szögnek megfelelőt, vagy annál nagyobbat, bekenték tehintrágyával, vagy disznótrágyával, és akkor belelépett a katona. És ugye egyrészt fertőzést vitt be, másrészt azért ő már nem nagyon ugrabugrált azon a lábon, amiben belelépett, és aztán rájöttek a srácok, hogy hát kell egy kis védelem, és egy nagyon speciális olyan acéllemezt raktak a talpába, amit nem szúrt már át ez a csapda. Attól ugyanilyen hajlékony maradt igazándiból, nem befolyásolta a hajlékonyságot, viszont nagyszerű védelmet biztosított. Persze erre majd rájöttek a srácok, az ellenfél is, vagy az ellenség, hogy ugye el kell dőteni, és akkor valahova bicsaklik a dolog, de a lényeg az, hogy ez benne van, és ugye erre vulkanizálják rá. Megpróbáltunk selejtbakancsról lefejteni egy selejtbakancsról, vagy páratlanba, amit már nem tudtunk eladni, hogy lefejtjük és megnézzük ezt az acéllemezt. Hát srácok, másfél óráig közöttünk, aztán egy flexel keresztbe vágtuk, hogy megnézzük, hogy tényleg hogy helyezkedik el ebben ez az acéllemez, úgyhogy lefejteni nem nagyon lehet róla. Porvédelem egyébként ezekben van? Nagyon érdekes, igazság szerint a zömében nincs. Préselt, nagyon keményen préselt, több 10-100 tonnával is megpréselt orr van, de ez bőr. Ugyanis az acélkapnit nem nagyon szeretik a katonák, és nem is nagyon használták, talán csak az úszautászok, így ez hidegben nagyon átsüt. 2 pedig a talaj közeli lövéseket, így egyébként csak ellövik zárójelbe a lábujjadat, valamelyiket, vagy akár többet is, úgy pedig, hogyha jön egy talajközeli lövés, irányt változtathat az acélon a lövedék, és felső, így van, felső találatot érsz el, állonlő, vagy akármilyen vicces dolgok, egyik sem jó, tehát emiatt ezt elvetették. Egyedül, amit acél kapnisat használtak, azok az utász alakulatok voltak, ilyen pontóhídépítők, ilyesmik, ezeket elhagyják a 2000-es években, szinte teljes egészében kompozitra cserélik az orrbetétet, és ugye kiváltják az acéllemezt belőle. Nos, a következő történet már inkább a 90-es évek közepe, egy picit a rendőrségi taktikai vonalra húzok rá. Itt azért Jani megmutatja, van egy pár bakancs, azért nem viccelünk a készlettel, tehát ez nem ide készített, hanem egyszer berohantam a raktárba és összekapkodtam egy pár perc alatt. Tehát gyakorlatilag a híres Magnum nevezetű történet, ezt szerintem mindenki tökre ismeri. Ez egy nagyon kellemes modell, én nagyon sokáig hordtam rendőrként, illetve a napjaimban is egyébként többnyire ezt viselem. Nincs túl hideg, tehát lehet hordani akár itt is. Egy dobozolt verzió, hogy az angol hadsereg használta, még ki nem vonták a rendszerből. Ez egy nagyon könnyű, nagyon puha, egy ilyen Cambrelle szerőző betéttel ellátott történet, szintén gyorsfűzős, középen van egy ilyen rögzítő, amit hogyha meghúzol, akkor a lábfejed nem mozog előre-hátra, és nem dörzsölöd szét egyrészt a bakancsot sarkát, 2 nem megy szét az oknit, 3 nem megy tönkre a lábad. Tehát ez egy nagyon-nagyon komoly találmány, világklasszis, ipari könnyű. Tehát egy pár deka az egész, és a talp egy kicsit már gördülő talp, tehát egy ilyen, amikor rálép a taga a sarkával, akkor nem teljesen kocka a sarka, hanem igen, egy kicsit, így van, nem kopogsz annyira, és egy úgynevezett gördülő járást hajtasz végre rajta, úgy is hívják őket, hogy gördülő talp. Persze van, amelyiknek nagyobb a gördülékeny íve, van, amelyiknek kisebb, viszont ennek a bakancsnak, hogyha oldalról megnézed, és mondjuk egy pedált gondolsz oda, mutatom, tehát mondjuk pedált kell kezelned egy autóba, akkor ezzel nagyon jó lehet, hisz felfekszik szinte az egész felülete, tehát vezetni is kényelmes benne, de én folyamatosan ilyenbe vezetek, nagyon szeretem. Nagyon jó bakancs, ő volt a rendőrségi vonal egyébként, de mikor rájöttek a katonaságba is, hogy azért ez nem egy rossz dolog, akkor rendszeresítették a hadseregben. Tehát is. Vannak különböző színkombinációi. Így van. Sivatagi. Most jelenleg a fekete kapható, de a sivatagi beszerzés alatt van, méretszorti hiányokkal, de azért szoktuk tudni nyomni őket. Egyébként az előző amerikai modell, az sem volt drága, ez a téli modell, ez egy 30 000-es kategória volt, ez az IC, az Intermediate Code nevezetű történet, és gyakorlatilag
ez a Magnum sem irreális ár, tehát egy 34.990-es történet. Ez használtként lett megvéve, tehát láthatóan ember nem hordta. Azt mondja, hogy következő még klasszikus modellünk, itt beszélgettünk nem tudom mi volt, semmi gond. Beszélgettünk, nem baj, majd abba hagyja. Beszélgettünk még itt a klasszikus modellekről. Nem szomjaztál meg? De egy kicsit azért. Szerintem a hideg, a megymárka hideg, nyugodtan így. Hideg bombi hűtőből hoztam, egy kis türelmeteket, várj, mindjárt. Téged foglak megkérni. Mindjárt is kinyitjuk. Kislányom szokott engem mindig megkérni. Parancsolj. Nem baj, majd lerakod és akkor ráhúzzuk a dugót. Szóval nem egyszerű ez a katonai bakancsok téma, de jó. És látom, hogy nagyon szakértője vagy neki, és élvezed. Próbálkozunk. Igazi raktáros. Ennyi. Szereti a munkáját. Próbálkozunk a lehetetlennel. Nos, ami még egy nagyon komoly modell, így kiszáll a torok után, a Nesquid nevezetű, ez egy cipzáros bakancs. Az ára nem olyan komoly. Így van, tehát egy 30-as, és mutatom mindjárt a lényeget, szintén dózolt új, raktári feleslegként lett megvéve. 3-as ráadásul így van. Jó méret. Tehát ő egy szintén klasszikus modell, Nesquid, ez egy dán cég egyébként, ipari bakancsokat csinál, nem is olcsók, de viszont nagyon jók. Ez kifejezetten pilóták számára, illetve utánszalakulatok számára készítették. Egyrészt ugye duplasoros fűző van, amiben van egy ipari cipzár, és ugyanúgy a merülési része gyakorlatilag szinte idáig bele tudsz benne lépni a vízbe, tehát gyakorlatilag az utolsó 2-3 sorig teljesen baró vagy, és egy ilyen nagyon puha nyelve van a történetnek, tehát nem fogja áttörni, és egyébként még az előző Magnumnál, illetve ennek is a talbetétje egy verhetetlen talbetét, hogyha külön megvennéd, ilyen 8-9 ezer forint lenne ez a talbetét, ilyen antisok talbetét. Antisok. Hát ez gyakorlatilag annyit csinál, hogyha esetleg kapsz ötődést alulról, akkor az iszonyatosan lefogja, és nagyon-nagyon jó párnázott, egy ilyen speciális párnázáson oldalt, illetve a sarkán, illetve a lábujjaknál. Nem is nagyon engedi egyébként elcsúszni a lábadat, és alulról, ha például főleg ilyen helikopteren vagy olyan járgányokon, ahol nagy a rezgés, vagy kapsz egy nagyobb ütődést a talpadra. Vagy ami a díszfelvonulások, amikor úgy jól odaverik a talpukat. Igen, tehát ez gyakorlatilag akkor nem fáj neki. Nem igazán, nagyon jók a talbetétjeik, verhetetlenek. Tudod venni a talbetétet, vagy csak mutassuk meg akkor, hogy mégis miről. Hát ez elég nehéz lesz. Jó, nehéz kiszedni. Nagyon belefekszik egyébként, tehát gyakorlatilag. És utána nehéz visszarakni. Nagyon nehéz pöpecül visszarakni. Így van, tehát ez egy nagyon klassz modell. Árban nem sok, szintén a kisregényez NATO-hoz megfelelően odaírva. Ennek van egy gyalogsági modellje is. Félrerakom azokat, amiket már néztünk. Úgy néz ki, hogy izgalmas a téma, a nézőim is elég sokan összegyűltek. Kérlek titeket, hogy nyomjatok egy lájkot, és hogyha érdekelnek a jövőben is ilyen témák, akkor iratkozzatok föl, mert lesznek még hasonló videók. Nos, ő egy dán... Bakkancsokat vesszük végig. Most dán bakancs, bár nem az eredeti tokjában van, de ez egy sima orrú, szintén dán Nesquid gyártmány. A talpszerkezet nagyjából szinte hasonló teljesen volt, ugyanaz. Igen. Ugye elég jó csúszásgátlós, tehát ugye ebben is benne van ez a normál ív, amit beszélgettünk. Ő egy klasszikus modell, ő a gyalogságé. Ugyanúgy szorító van itt, és akkor ugye az előre-hátra mozgást megakadályozza. Ez egy nagyon okos, talán egyébként hülye németek találták ki, a hülyét azt zárójelbe tenném. Gyakorlatilag nagyon okosak, ügyesek. Szintén ez ebből hiányzik ugye az a cipzár középen. Így van. Annak mi a jelentősége? Igazándiból, hogyha ponton hídépítők, ugye az utászok beesnek a vízbe, akkor
viszonylag a cipzár miatt le tudja rúgni. Ők azért nem egy ilyen ijedős gyerekek, megtanítják nekik, hogyha olyan szintű a merülés, és bármi gondja van, mondjuk repeszt kapott a mellénye, ami föntartja a vizen, akkor le tudja rúgni magáról viszonylag könnyen, be vannak gyakorolva, a srácokat medencébe áztatják, tehát nem ijednek meg a víztől. Ő is egy nagyon jó, sokáig merülhető, tehát gyakorlatilag a második szegecs alulról eddig tudsz vízbe merülni, ez mondjuk a 80-90% a bakancsnak magasságban, iszonyat jó minőségű bőr kipárnázva, szintén egy jó modell, és egy 30 000 forint, igazándiból újszerűek, inkább sokszor az van, hogy nincs meg a doboza, és ahogy markolóval vagy nagy mennyiségben mozgatják, ezt úgy szoktuk mi odaírni a honlapon, nem hiába, hogy nem hordták, nem viselték, hogy inkább a helytelen tárolás miatt. Raktár is él. Így van, koszok keletkeztek rajta, esetleg koszos, poros, meg kell takarítani, ennyi. De emberlábán nem volt soha. A következő tétel, itt nagyjából már a 2000-es évekbe belerohantunk, szintén még egy jó gyártó. Itt változnak már az előírások, a gyöngyvászon, egy picit a technológia, a formatervezés is változik. 2000-ben ugye kezdi el lecserélni a NATO egy újabb fajta terepszínre a holmiait. Igazándiból a németek nem, az angolok is ilyen furán mozognak, de ez a multicam időszaka, az később következik, itt még jönnek a digitális történetek, ugye amit mutattunk pólóba, az amerikai szürke terep, illetve utána jönnek majd a 2000-es évek, olyan 2004-5 körül jönnek ugye a multicam egyenruhák. Ő egy JDS gyárt, már nagyon-nagyon minőségi, a doboza nagyon szép, mély nyomott, tehát látszik, hogy a srácok akarják eladni a terméket. Igazándiból nem nagyon kell nekik, mert a termék nagyon jó. Ő a JDS nevezetű CYDS. Ő egy barna modell, ő a dán hadseregnek a sima gyalogos bakancsa. Ez gyöngyvásznat is tartalmaz, illetve velúrbőrt, nagyon finom, így van, gyönyörű szép a varrás, nincsenek kilógó cérnaszálak, a talp szenzációs, tehát a gördülő talp itt is megvan, bár ez egy kicsit egyenesebb talp, nincs akkor a gördület benne, de hát ez a modellnek a sajátossága, és egy nagyon kényelmes, puha, jó minőségű modell, nagyon szeretik, Falcon X egyébként, valakit érdekel a történet neve, ő egy nagyon-nagyon jó kis bakancs, ő már képviseli a bőven a 2000-es évek komoly bakancsait, tehát itt azért történik egy ilyen változás, szinte mindenki fele gyöngyvászon, fele pedig velúrbőr, hasított bőr, vagy sima normál fényes bőr lesz, ugye a felső résznek ugye az alja. Ez előírás egyébként, ezek többsége nem Gore-Tex, nyilvánvalóan, ha olyan helyen kell használni, ahol a vizesebb a környezet, nyilvánvalóan Gore-Texet kezdenek el használni, tehát ő volt a JDS modell, árban egyébként mindjárt mondom, 33.990, tehát ez sem vészes történet. És azért tegyük hozzá a történethez, hogy itt mind eredeti bakancsokról beszélünk, és Made in USA, Made in EU, Made in Dánia, Made in Hungary, nagyon fontos, Made in Olaszország, tehát gyakorlatilag mindegyiket ügyes európai kezek rakták össze, fontos. Én azt gondolom, lokál patriótaként. Nos, a következő modell, amit be fog mutatni nagyjából időrendi sorrendben, majd úgy fogjuk csinálni, hogy inkább mutatom a fekete bakancsokat egyben, hogy követhetőbb legyen, és akkor utána megmutatjuk a sivatagiakat. Jó? Következő modell egy kicsit megdobogtatja a szívemet. Ő a Tisza nevű mindenki által ismert gyártó, ő a Prometheus nevezetű bakancs. Sajnos ugye martfű készültek ezek a nagyszerű cipők, egy irdatlan nagy cipőgyár volt. Nagyon híres volt egyébként Európában is, világszinten is, ugyanis nagyon nagy munkásszámmal dolgoztak, tehát rengeteg jó minőségű munkát előállító szakemberük volt, illetve tömegben is nagyot tudtak gyártani, tehát nem lennék benne biztos, kövessetek meg, de több ezer dolgozó, 3-4-5 ezer dolgozójuk volt, tehát valami iszonyatos nagy volt, de ne kövessetek meg ezért, ha ez nem így volt, de a lényeg az, hogy nagy darabszámú ember volt, vagy nagy mennyiségű ember dolgozott ott.
nagyon ügyesen megcsinálták, és ugye utána, amikor szétment a Martfű-gyár, privatizálták, akkor ugye a Tisza belekezdett a magyar kormánynak a kérésére, a tenderezésére, hogy készülj a magyar bakancs, tartsuk, és emiatt ugye beszállt a versenybe, és a nagy ellenfél, ugye a német HX volt, aki azért még jóval nagyobb tőkével rendelkezett, és ennek ez lett a vége. Nem akarok belemenni, mert nem akarom, hogy bepereljenek, de a lényeg az lett, hogy sok-sok viszontagság után ugye a Tisza cipőgyár nem gyárthatott bakancsot katonai célra, gyakorlatilag szinte teljesen a HX nyerte meg ezeket a tendereket Magyarországon, és ugye a Tisza cég úgy mehetett tovább, hogyha ezeket nem nagyon gyártja, mert ezt is azért nem szeretném, ha beperelni a Tisza, de a lényeg az, hogy ugye ők már csak a sportcipő világában maradtak meg, és ugye ezek gyártása katonailag teljesen leállt. Egy nagyszerű modell, gyakorlatilag mindenféle kritériumnak megfelel, gyönyörű szépen belenyomva az összes betű, ISO szabvány, mindenféle európai szabvány, a bőr az kiváló benne, tehát nagyon jó minőségű bőrrel dolgoztak, nincs rajta hiba, így van, gyakorlatilag gyönyörű szépen, igen, gyönyörű szépen gyakorlatilag hordható állapotban van, sorszámozott, a talp kiváló, tehát a lépésszámlálók, amikor mennek, gondolom láttatok már ilyet például, ez nem számít reklámba, hogyha egy céget mondok, hogy egy IKEA-ba, mikor mutatja, ott biztos szoktátok látni a székek osztályán, ahol a székek vannak, hogy van egy automat egy zárt plexibe, és folyamatosan nyomja rá. De most a bakancsoknál is van egy ilyen lépésszámláló, amiben benne van egy kaptafa, és ugye ezt folyamatosan hajlítja, mint hogyha lépne a katona benne, és ezek... Tartós teszten van. Így van, tartós teszten van ez úgynevezett lépésszámláló, és ezek a lépésszámlálók nagyon-nagyon-nagyon komoly nagyságban mutatták csak a bakancsnak az eltörését, vagy tönkremenőségét, tehát tartóságban kiváló minőséget tudtak összerakni a srácok. Tehát látszik a melón, hogy szépen, így van, szépen legyártották, odaadom a Jani kezébe, hogy tudja forgatni. És egyébként itt is jellemző az, hogy ugyanúgy, mint a NATO-ba leírták a tájékoztatót, nagyon speciálisan mindenféle dolgokat beleírtak, hogy kell ápolni, mivel kell ápolni, milyen anyag, miből csinálták, gyakorlatilag mindent, ami egy bakancs tájékoztatójába bele kell, hogy szerepeljen, és egyébként elég érthetően, közérthetően leírták, tehát viszonylag lehet követni őket. Így van, és tehát tényleg egy nagyon jó minőséget képviselő történet. Sajnos kezdünk kifogyni belőle, tehát ennek ilyen pár hónapon belül sajnos annyi lesz a készletünknek, tehát itt mutatom, hogy ugyanúgy, mint a NATO-ba, a kis regény az itt van. Tehát ez a szívemet megdobogtatja, egy jó kis Made in Hungary feliratot nyert nálunk. Nagyon jó lenne egyébként, hogyha Magyarországon is visszaállna ez a szintű gyártás. Az a baj, hogy a szakemberek előregednek, elkopnak, és ugye közben nem volt annyira jó szakképzés, és ugye ezek a szakok leálltak, átkerültek sajnos ezek a kapacitások Romániában, nagyon sokat gyártanak, illetve ugye Ukrajnában is voltak, de főleg Romániában kerültek át ezek a potenciálok, illetve Bulgáriában még nagyon sok. Hát a következő bakancs, ami időrendi sorrendben még talán itt egy időben vannak, egy picit ezt megmutatom. Ő a következő szintén német HX, gyakorlatilag szép kis dobozzal, gyönyörű szép feliratokkal, igen. Itt a fiúk, lányok, hajrá, vagy lányok, fiúk, hogy nehogy azt mondják, hogy itten elfogultak vagyunk a fiúk irányában, de hát ugye ez egy férfias szakma, tisztelt a kivételnek, a lányokat is üdvözöljük benne természetesen. Ő egy nagyon jó kis... ez egy női fazon szintén. Így van, ez egy női bakancs. Így van, és rá is írtuk, hogy női barna. Ugye itt van az angol megnevezés, egy female, és gyakorlatilag a női lábszerkezet az valamennyiben eltér a férfi lábszerkezettől, és erre a NATO nagyon szépen rájött, és ugye a női modelleket a női lábra tervezték, az átlag női lábakra, és gyakorlatilag nagyon érdekes, hogy például, hogyha meg tudod közelíteni, hogy milyen jópofa kis feliratok vannak itt a HX-nak, előfordul az is, hogy egyébként a Davos nevezetű cég csinálja a talpait ennek a HX cégnek, ők spanyolok, illetve portugálok, nagyon ügyesek
ők is jók egyébként a bőrszakmában is, ugye azért jelentős bőripari cégekkel és nagy mennyiségű szakmai tudással rendelkeznek, és azért tegyük hozzá, hogy genetikailag a spanyolok, a portugálok, illetve az oroszok egyrészt nagyon szeretik a szépet, és látjuk a kultúrájuk, hogy egészen visszamenően a római korig, hogy azért szerették a szépet, és meg is tudták csinálni. Nagyon jó kezük, és írtatlan jó agyuk van ahhoz, hogy nagyon szép minőségű munkákat csináljanak. Tehát, hogyha ránézel erre a bakancsra, azt gondolom, hogy ez egy ilyen közepes idegre készült modern verzió már, de azért a kecsesség, a kicsi idehajlítók, odaív. Tehát így van, tehát ők próbálták azért beletenni azt is, hogy egy kis szépség is legyen, úgymond benne. Szép. Igen. Abszolút, tehát ránézel, és azt mondod, és hogy árban is, ha így van. Egy túraboltba, hát ilyen bakancsért 70 000. Hát ez a minőség, én inkább belerúgnák egy kiló fölötti mutatványot, tehát 100 000 forint fölötti mutatványba, mindenféleképpen Made in Europe, tehát egyértelműen készül. Egyébként többnyire, nem tudom mennyire tudod a címkét fölvenni, de látható, hogy a HX is Németországban nagyon drága volt már a gyártás, ugye a munkabérek 10 eurók lettek, meg 20-10 eurók lettek ugye órabérben, átvitték a horvátokhoz, tehát jelentős mennyiségű kapacitás került oda. Egyébként a magyar hadsereg is a horvátoknál gyártott modelleket kapja gyakorlatilag ugye a mai napig. Ő egyébként az angol hadseregnek gyártott modell, az angol női katonáknak gyártott ilyen kicsit már szutyokabb időjárásra. Ő árban egyébként egy 40 000 képvisel, tehát ez is teljesen új dobozolt verzió. Azért gyűlik már itt a sor. A következő, amire mindent rápakoltam, ez már mindennek az alja, hogy szoktuk mondani, a jó öreg Bates nevezetű cég. Ez egyébként egy 40 000 forintot képvisel, itt van a felirata, és ami nagyon fontos, és szeretném, hogy megnézzétek, és hogy nem hazudunk, hogy Jani közelről meg tudja venni, itt az új begyemnél mutatjuk, Made in USA, tehát nem Made in China. Szóval ő egy nagyon jó gyártó, ez egy kifejezetten 2000-es években készült modell, gyalogsági infantry felhasználásra. Ő egyébként teljesen Gore-Tex, full Gore-Tex. A hadi kivonás az úgy történt, hogy átsatírozták a méretet, meg mindenféle felétakot, ezzel úgymond demilitarizálták. Ez egy Gore-Tex betét, igen. És gyakorlatilag ez egy könnyű, gyakorlatilag langyi időjárásra, ahogy szoktam mondani, ugye warm weather, tehát hát ilyen langyi időjárásra való, tehát nem egy téli modell, ezzel akartam mondani. A talbetét az jó vastag, ugyanis ez egy téli talbetét, ami benne van. Erről a sztoriát elmondom, hogy amikor ennek a modellnek ez egyben lett behozva a 2000-es évek elején, a 90-es évek végén, a Belleville nevezetű cég találta ki ezt a fajta, illetve a Matterhorn nevezetű cég, ezek voltak az úttörői ezeknek az újabb dizájnoknak, hogy a nyelv alá tették gyakorlatilag a nyelv meg a lábfej találkozása, elé rakták a ringli sort, tehát ide varták bele, és gyakorlatilag ugye sokkal erőrébb került egy normál modellhez képest, hogyha nagyon meg akarnám mutatni, ezért meg tudnám, de nem küzdök most vele. Tehát jóval elő egy ilyen másfél ujjal, két ujjal hamarabb van az eleje. Tehát ezt ők találták ki, és gyakorlatilag ugye Vibram talpat raktak rá, ami egy fontos dolog, ugye szinte minden bakancs már, és kifejezetten egy gyaloglásra alkalmas talpat raktak egyébként rá, vulkanizálva. Ugyan a talpszerkezet ugye réteges a Vibram talpnál, tehát egy ilyen rázás, elnyerő réteg, stb. Egymásra épül a rengeteg réteg, és ugye ezt belerakták egy ilyen vulkanizált gyakorlatilag keretben. Hát nem olyan szép maga az öntés, dizájn, de működik, de ugye ebből iszonyat millió párakat gyártanak, tehát egy picit azért a szépség veszt ilyenkor a lényegéből, de ami nem veszt a lényegéből, az a minőség. Ennyi. Tehát ők mindenféleképpen ragaszkodnak ahhoz, és visszatérve még ehhez a dologhoz, csak több mindenbe belekaptam, ő a talp. Most egy igen vastag talp, egy tök egyszerű talp, tehát nem egy antisok betét, ez egy könnyen, olcsón gyártható betét, viszont jó. A lényeg az, hogy azért került bele ilyen vastag talpbetét,
mert amikor elindult az iraki háború, nem az első a 90-es, hanem az utána lévő, ami a 2000-es évek elején történt, akkor ugye a meleg időjárás, a sivatagi időjárás miatt ugye az aszfalton, a beton is, meg az aszfalt is elég jó felmelegedett, és azok a katonák, akik elkezdtek posztolni, tehát poszton voltak ellenőrzési áteresztő pontokon, EA pont, ugye ellenőrző áteresztő pont, gyakorlatilag ezeken vizsgálták át az iraki járműveket, mind a civileket főleg, és akkor gyakorlatilag biztosították az útszakaszt, és álltak ezeken a rohadt meleg betonokon, meg az aszfalton, és sütött a talpukat a nyári talbetétbe, és valamelyik srác véletlenül benne hagyta a téli talbetétjét a bakancsával, és nem vette át. Az összes többi ott csinálta, mint hogy össze akarna pisálni magát, ugye emelgette a lábait, hisz rohadt meleg volt, meg próbált kartont vagy szőnyeget, vagy valamit elkobozni a szerencsétlen átvizsgált gépjárművekből, hogy ne égesse a talpát az aszfalt, ő meg halál nyugodtan állt ott, és ugye elkezdték kérdezgetni a srácok, hogy akkor mi a pálya, és mondta, hogy hát figyelj, semmi, miért tudod, és akkor utána gondolkoztak, és mondta, hogy benn maradt a téli talbetét, így mindenki ész nélkül rendelte, írták a századparancsnokoknak a kérvényt, hogy küldjenek téli talbetétes, és nem értették az államokból, hogy hát 60 fok melegbe, meg 55 fok melegbe mit akarnak ezek a téli talbetétekkel. Most így került benne, és ezt gyárilag benne hagyják már a nagy időjárásos modellekben is. Tehát lehet hozzávenni itt van Magyarországon is nagyon jó vékony talbetéteket. Egyébként javaslom hozzá, de ki hogy szerették, ki hogy nem. De ezt mindenféleképpen egyébként ebből most ki van véve a betét? Nem, van benne. Csak van hozzá pluszba egy téli? Nem. Egy van benne, szerintem ezt kivette valaki, próbált. Aha, ki van véve. Tehát ott van benne a szürke az alján. Tehát ebben nem raktuk vissza véletlenül. De azért egy ilyen Gore-Tex-es bakancs azért ez jó ár érte. Így van, ez árban 40 000 forint. Előszokott egyébként olyan fordul, hogy mit tudom, kicsit karcos, kicsit ez, kicsit az, akkor nyilvánvalóan azért engedünk egy jó pofát az árából. Hát mondjuk sokat szoktak olyanok lenni, mint a kertész vagy túrázók használják, most egy karca vagy kettő van, több van rajta, őket nem izgatja, inkább csak ilyen. Az első túrán meg lesz. Igen, az első túrán az első 200 méteren meg lesz. Igazándiból csak szépséghibáként szoktuk mondani. Nos, őt is hagyom, mert ő ugye mindennek az alja, és ugye itt van a high-tech, ő már a 2010-es évek vége, inkább a 20-as évek eleje, ő már a Löva nevezetű német cég, szintén gyönyörűen becsomagolva, ő most mondjuk nem egy nagy méret, de nem is ez a lényeg, ő egy Gore-Tex modell egyébként, körbefordítom, Gore-Tex szokásos kis tud merülni, ez a két újnyi merülés től ez nagyjából mindig megvan a bakancsoknál, egy vagy két szeget sor az, amíg nem nagyon lehet, ez éppen majdnem a tetejéig. Gyakorlatilag bele van írva, hogy egy Gore-Tex, hogy lássák, hogy nehogy azt mondják, hogy nincs benne a dolog. Ugye azért nagyon fontos, amit itt mutatok az új begyemmel, felemel a Gore-Texet, Made in Europe, tehát gyakorlatilag ez egy nagyon fontos. Így nem China, nem Vietnám, nem mi egyéb. Igen, erre voltam kíváncsi. Nekem van videóm pont a Gore-Tex-es Solomon márkára, és azért ennek a sarok kiképzése ez ott van. Tehát az ott simán csak el van lokkolva, viszont így érezni, hogy ebbe itt nem fog belekapni egy darabig az okni. Mert hogy nincs ott varrás, vagy ha van, viszont így valamivel be van vonva ott, azt érzem. Igen, tehát egy speciális... Az első, ami ott kiukad. Nyilvánvalóan ennek is tönkre kell valahol menni, de ha ez normálisan meg van húzva, tehát úgy viselve, hogy kell a megfelelő zoknival, ugye ezekhez már inkább műszálas zoknikat javasolnak, de általában azért ez vissza a történetet. Egyébként, hogyha megnézitek ezt a modellt, illetve ezt a márkát, nagyon nagy erőszeretettel használják egyébként az ukrán katonák is. Az egyik legkényelmesebb modell, ami ma kapható, viszont ő árban egy 60-as, tehát 60 000 forint per pár, nagyjából ilyen 70-75-80, akár 90 000 forintért is árulhatják a magasabb szárát. Most hiány van jelenleg belőle, tehát feketével rendelkezünk, csak őt egyébként a parlamenti őrségnek a feleslega, amit kaptak, ugye ezt úgymond egy idő után leselejtezték, és ugye gyakorlatilag meg tudtuk vásárolni.
Ez egy nagyon jó modell, nagyon szeretek egyébként az ukrán katonák is, tartós is, illetve nagyon kényelmes, illetve ugye ami fontos, hogy ugye Gore-Tex betétje van. Tehát ő most jelenleg, nyilvánvalóan most már jönnek az új modellek, sokan nem tudják, hogy például a Reebok, vagy Reebok, ki hogy mondja, például Amerikában is nagyon nagy számban gyárt bakancsot a hadseregnek, illetve a jövő hét folyamán, ez 2024 február vége, utolsó hete, gyakorlatilag kapunk majd a Magnum Cobra nevezetű sivatagi bakancsból is egy jelentősebb szállítmányt. Várjuk, mint a messiást. Úgyhogy ő a 2000-es évek a standard bakancsokból, és mutatom tovább. Azért a sor már gyűlik, majd azért ott azért van folyóméterbe egy kevéske. Nos, hát ezt is időrendi sorrendben szeretném megmutatni, hogy így jobban tudjátok követni a folyamatot. Kérdezte itt valaki, hogy műszálas zokni. Arra egy kicsit kitérnél. Majd, ha még mert ugye most bakancsokat veszünk, de a zokni azért nagyon szorosan a bakancshoz tartozik. Igen, hát nem hoztam ki zoknikat, nem hoztál ki zoknikat. De semmi baj, majd megoldjuk nem sokára. Gyors válaszba, hogy a műszálas zokni az miért is? Mert ugye a legtöbb ember azt gondolja, hogy pamutzokni. De igen, ezek milyen műszálas zokni? Igen, hát ezek, így van, ezekben vannak ezüst ionok is. Tehát a többsége a műszálon kívül ezüst ionnal is rendelkezik. Ez azért jó, mert ugye, hogyha több napon keresztül viseled, ez egyébként így náthellen mondom, hogy a hűtőknek a belső felületén is ionkezelt ezüst van. Ez mindenféleképpen így van. Már beszéltem erről a nézőimnek. Így van, ez egy nagyon fontos. Nem izzad benne az ember lába? Igazándiból, hogyha a modern betétek, mind a Cambrelle betét, amit mutattam a Magnum bakiba, illetve mutattam ebbe a HX bakiba, hát vagy ott van ez a Gore-Tex pont, így van, Gore-Tex, ez jobban elszívja a nedvességet, tehát a nedvességnek az elszívó hatása, ez sokkal nagyobb, és ugye főleg hát, hogy a technikai ruházaton is pontosan, ugye hamar kiszárad. Tehát így van, kifele elhúzza a nedvességet nem hurcolja magával hetekig így a vizes zoknikat, mert minden nap újat vesz föl. Viszonylag könnyen kiszárad, így van. A pamutzokni az nem szárad ki, és ugye ami a legfontosabb még a pamuttal ellentétben, vagy a gyapjúval is akár, hogy ugye igazándiból, mivel ez kifele engedi a nedvességet, tehát elfele szívja a bőr felülettől, ugye a bőr párát kifele továbbítja, hogy kimenjen a bakancsból. A pamutnál ez minden egyes esetben, a gyapjúnál is egyébként, ez visszatérő probléma, hogy bent marad a nedvesség, főleg a lábfejnél, a lábujjak között. Ugye nem fogja tudni felszívni, és gyakorlatilag ez úgy képzeljétek el a műszálas, mintha egy púder lenne, és a púder elszívja az izzadságot. Na most a pamutszálnál, hogyha egy bizonyos mennyiségű nedvesség tartalmat elér a szövet, egyszerűen nem fog tudni többet felszívni addig, míg kifele nem tudja, párologtatja. És ugye ez a folyamat, ez belassul a külső felületen, bár a Gore szívnál, de ugye nem úgy adja át statikusan, gyakorlatilag átszívja az egyik réteg a másikra, ugye a nedvességet, a párát, mert ugye ezek nem cseppekbe mennek, hanem mikro minek mondják ezt, molekuláris szinten igen, megy a történet, és gyakorlatilag arra gondoljatok, hogy ez ott megáll, és a nedvesség, ez mondjuk hidegben jelentős, nyáron nem is annyira, mert kiveszed megtörött hintőpor, vesz egy újat, oké. Télen nagyon gáz, ha hideg van. Ebből szoktak keletkezni a lábfagyások. És ugye azért azt is hozzá kell tenni, hogy például a gyapjúnál van az, hogyha nézzük, az egyetlen egy természetes anyag, meg az egyetlen egy anyag, ami hogyha nedves is, gyakorlatilag a hőtermelésed jelentős részét megfogja és nem engedi ki. Tehát a mai napig a tengerészek azért használják a gyapjút nagy számban ruházatként, alsó ruházatként, hogyha nedvesség éri, nyakon csapja a víz a hajón, bármi, akkor egy műszálasba gyakorlatilag egy kihűlése irdatlan gyorsan megtörténik, ha az nedves. A gyapjú azért az nehezebben engedik a kőt, még annak ellenére is, hogy nedves. Tehát ezért használják a mai napig, és előszeretettel használják mind sapkaként, mind az a tipikus posztókabát, meg mondom aláöltözetként is. Nagyon-nagyon szeretik használni például a tengereken, hogy egy ilyen hatása van a sztorinak. Kicsit ígyunk, mert már kiszáradt még jó, a lelkem is. Addig én csak a nézőimnek mondom, hogy ugye
Ugye az általában az emberekben úgy van meg ez a dolog, hogy műszálas zoknival baromira izzad a lába az embernek, de ez általában a kínai verziókra vonatkozik, tehát az ilyen kínai mindenféle olcsó ellenőrizetlen, így van, zoknik, ezek speciálisan a katonaságnak készülnek, tehát ezek nagyon jó minőségűek. Aha, nyisd meg, Réci. Ez jó hűvös még mindig, hála Istennek. Úgyhogy igen, tehát ezekre nagyon figyelnek a hadseregnél, és ugye, amit mondtunk, a minőség a civil meg a katonai között, hogy a tesztórák száma, a tesztelések, és ugye amikor ezt elfogadják, borzasztó szigorú, hiszen én is szállítottam be a hadseregnek több esetben, tehát iszonyatosan keretek között mozgó előírások vannak, nem engednek kilengeni. Tehát, hogyha megvan adva egy előírásban, hogy ez csak ilyen lehet, ilyen százalékban, olyan hőfokig, ettől, eddig, tehát nagyon korlátozott a mozgástered, és ezen belül kell maradnod, hogy elfogadják minőségbe is, és ezt a minőséget folyamatosan a beszállítások során, tehát amikor te beviszed a hadseregbe, akkor mindig valamelyik tételből vesznek ki bevizsgálása, az anyagi technikai osztály kiveszi, rajstromozzák, és elküldik a megfelelő, tehát ezt nem is ők vizsgálják be, hanem egy akkreditált, egy minősített, minőség ellenőrző műhelybe, vagy minek szokták ezt mondani? Ilyen. Annak, minőség ellenőrző műhely. Minőség ellenőrző műhelyben elviszik, megnézik, és így van, kiállítják a megfelelő szertifikétet, a megfelelő bizonyítványt arról, hogy igen, kérem, ez a termék ennek meg ennek a szabványnak, ennek meg ennek az előírásnak megfelel, nem felel meg. Akkor van gáz, hogyha nem felel meg, mert akkor gyakorlatilag ki is egyrészt megsemmisítik, másrészt ki is estél a lehetőségekbe, hogy te bárhova is, bármikor is állami szervnek beszállíts. Mindenhol. Tehát ez a NATO előírások szerint ez mindenhol, ez Magyarországon is egyébként elég komolyan működik, tehát tényleg az előíráseknek megfelelően teljesítenek minden ilyen dolgot. Ezt mondom, részt vettem ilyen dolgokba, abszolút, tehát minden rendben megy ezen téren, higgyétek el nekem, nagyon-nagyon keményen nézik a minőséget. Megkérem a moderátoraimat, hogy írjátok már be, légy szíves, időnként a military-shop.hu-nak a web elérhetőségét ide a komment szekcióba. Köszönöm szépen. Így van, és folytatjuk egy kicsi eltérés után a történetet. Sivatagi Bakancs, nos, ő egy igazi HX, egy igazi klasszikus modellje, nem túl magas áron, gyönyörű szép történet, HX Bakancs, a P sorozat gyönyörű tagja, ez egy gyönyörű P6-os. Ő, kérem szépen, nagyon kedvelt volt a magyar katonáknál is. Ugye az első verzió a P3-as, az annyiban különbözött, hogy ott csak a lábfej volt, gyakorlatilag egy kupak volt bőr, az összes többi gyöngyvászon. Rájöttek, hogy ez sérülékeny, ezért a későbbiekben ezt az orrkúpot megnyújtották, oldalra gyakorlatilag raktak egy plusz bőrvédelmet, egy igen komoly varrással, és gyakorlatilag oldalt is felhúzták. Itt kívül annyira nem, de belül jobban látható, ahol dörzsölődik esetleg a láb, azok nagyon komolyan felhozták ezt a bőrt. Ez egy klasszikus modellje a HX-nak, igazándiból egy ipari jó modell, szintén gördültabb, tehát itt láthatjátok mondjuk az egyeneshez képest is, hogy milyen szépen gördülékeny a történet. Így lehet látni, azért ilyet kevés helyen mutatnak be, természetesen gyönyörű szépen belőve a számok, hogy tudjad ellenőrizni mind a méretét, mind a gyártási időt, mind hogy pár-e a pár, illetve természetesen ezen is megjelenítik bent a Gore-Tex feliratot, hisz ez is egy Gore-Tex, bár igazándiból a sivatagban annyira nem fontos, hogy Gore-Tex legyen valami. Mondjuk 2003-ban, amikor bementek másodjára Irakba az amerikaiak, ott bekapták azt a 70 évnek az összes esőjét egyszerre, úgyhogy ezért láttunk érdekes dolgot, ott a szerencsétlen gyalogsága a saját kevlár sisakjával dobálta ki a vizet, vagy merte ki a vizet a saját lőállásukból, térdig meg derékig álltak benne. Nagyon brutál volt, estek, feküdtek, keltek. Tehát ott egyébként jó lett volna mondjuk, hogyha derékig ér a víz, tök mindegy, mi van legjobb, ha mezitláb vagy egyébként, mert úgy nem ázik el a bakancsot, azt tuti. Na visszatérve erre a modellre, egy nagyon-nagyon keresett, nagyon-nagyon jó modell, sajnos már nem gyártják, kiment a rendszerből, még tudtunk venni, talán jön még egy komolyabb szállítmányunk,
ez be fog jönni remélhetőleg. Ez egyébként a németek úgynevezett metrikus számozást használnak, tehát milliméter alapú, és gyakorlatilag nagyjából 5 millinként megy föl a méret, tehát mondjuk egy 42-es az 270 mm, egy 42 és feles 275 mm, egy 43-as 280 mm, így tovább. Nagyjából így vissza lehet keresni a dolgot. Amikor nagyon pici méretek vannak, még nagyon nagyok, ott eltérhetnek akár egy pici 5-6 mm és vagy 7 mm és a távolságok, de ez is lényegtelen, ez egy méretrétra. Mi már jobban azért tudjuk egy ilyen 100-200-300 ezer bakancs eladása után. Tehát ő egy nagyon-nagyon jó modell, szintén zsírújak, raktáli állapotok, ők még jók, egy 4-5 évig használhatóak, tehát ezek nem fognak szétmenni, még azok a modellek, amiknek az alapanyagából nem lett ez az öregedés gátról kivonva, tehát ezek egy viszonylag sokáig bírják az ipart. Nos, a következő modellünk szintén sivatagi, klasszikus modell. Ugye a Bates amerikai gyalogos bakancsot már bemutattuk, a feketét, ami ugye mindennek az alja. Itt van szintén egy Bates modell, már jóval a 2000-es években keletkező történet. Ő egy klasszikus modellje a Batesnek. Ezt, hogyha Jani megnézze, ez egy nagyon könnyű modell szintén. Ez tényleg könnyű, de hát látszik is, hogy ki van könnyítve. Többféle vulkanizált talpa van. Így van, így van. Van benne egy merevítés. Így van, egy harántirányú merevítés. Tipikusan ugye egy orkúp magasítás van, ami ugye védi ütközés ellen, hogyha belemegy valami, akkor ugye ez jóval kijebb van, tehát hogyha betalál, úgymond, vagy nekiütődsz, akkor a lábfejed viszonylag védve van ettől. Tipikus egyébként kerek modell, általában egyébként jellemzően, főleg az amerikaiaknál, bár a NATO-ban is előforduló, hogy ugye lábfej szélesség különbségek vannak. Ugye a narrow, az N betű az amerikaiaknál az, hogy vékony, keskeny, narrow, ki hogy mondja. Gyakorlatilag ugye van a R betű, az a regulár, tehát a közepes lábfej, van a wide, az a széles lábfej, és van az extra wide, ami az extra széles lábfej, és gyakorlatilag ugye ezzel tudják szabályozni, hogy oldalra a láb nem mozogjon, szétdörzsöl. Tehát, hogyha nem megfelelő a lábszerkezet, egyébként normál hordásban is, de amikor mondjuk túl vagy terhelve egy 30-40-50 kilóval, és ezt mondjuk azért több 10 kilométeren keresztül kell gyepálni a hátadon, akkor azért nem mindegy, hogy tönkre megy a lábad, vagy nem. Amit kezdtük ezzel a műsornak a legelején, a live-nak a bejelentkezés legelején, a bakancs az egyik legfontosabb, sőt a legfontosabb dolog, ha menni akarsz túrázni, ha katona vagy rendőr vagy, a lábad védelme, a lábad szakszerű használata, a bakancs szakszerű használata életveszélyesen fontos. Tehát a legfontosabb dolog, hisz ezen mész. Nem baj, elszakad a gatyád, nem baj, elszakad a pólód, a bakancs bírja, mert akkor te is fogod bírni, mert nem megy tönkre a lábad. Szóval ő egy jópofa modell, szintén, bár ez egy kicsit vastagocska, tehát inkább ilyen hidegebb időjárása is alkalmas, tehát lehet benne vinni, de nyáron is ugyanúgy benne van a Cambrelle betét, ez folyamatos egy hőmérsékleten tartja egyébként a lábat télen-nyáron. Jó kis modell, szeretik egyébként. És árban ez sem vészes, tehát a 40-et nem ütöttük meg, ha ezt most behoznánk, ez már közel 70 000 forint lenne egyébként, ez konténerbe lett behozva. Következő modellünk azt mondja, hogy ő egy nagyon-nagyon híres történet, a Meindl nevezetű cég, ő szintén egy német cég, a Löwe, a Meindl, ezek mindig versenyeztek egymással, tehát egy egészséges jó verseny volt köztük. Nagyon sok jó modellt hoztak ki, a minőségét tartják, tehát ezek egy nagyon jó modellek. Többsége mindegyik újra talpalható egyébként a Vibram talpasoknak is, erre Magyarországon is nem olyan messze. Itt is van lehetőség akár talpat gyártatni rá. Nos, ő a Meindl nevezetű modell, mutatom, szokásos kisregény és társai. Ez egyébként a dán speciális alakulatoktól került hozzánk, annak a selejtező üzeméből került. Ő egy kicsit keskenyebb talpú, kicsit ilyen hegyibb kialakítású, a talpa is inkább egy, tehát hogyha majd Jani megfogja, megnézi, hogy már egy nehezebb konstrukció. Így van, tehát ebben azért már sokkal több anyag van. Másabb fajta kopásállók talán a talpa. Így van, tehát ez a sziklás terepre jobban.
így van, kavicsos erős, úgy szoktuk mondani, hogy erősebb terepre gyártott történet. Mindig szoktuk kérdezni egyébként a vevőinket, hogy milyen célra használja, ezt mindig itt szoktak kacagni rajtunk, hogy hát milyenre, hát hordani, értjük. Tehát hova szeretnéd vezetni, szeretnél benne több, igen, Himalájába, vagy a Mariánárokba, nem csak viccelek. És gyakorlatilag, hogy milyen terepre szeretné használni, mert ugye ezek a bakancsok többsége igazándiból terepviszonyra, vagy megfelelő hőmérséklet tartományra van tervezve. Tehát egy katona, például a NATO-ban, hogyha nézzünk egy ilyen komolyabb hadsereget, akkor azért több bakancsot kap egy évre. Tehát van télie, van nyária, és van átmenetie, ugye ezekből több párat kap, hogy ugye, hogyha bármelyik elázik, vagy tönkre megy, akkor ne kell állandóan az őrmestert rugdosni a raktárba, hogy ugyan cserélje már ki. Szóval egy klasszikus modell, több rétegű gumitalppal, vulkanizált, mint az állat. Itt van egy ilyen, a Hillesnél van egy ilyen kis könnyítés a lépésnél, hogy ne dörzsöljek ki, mert ugye ez egy merevebb, hogy egy merevebb történet. Ne nyomjon be ott azon a részen. Tehát ne törjön be. Igen, ami fájdalmas tudnám. Olyan, ez is Cambrelle betéttel ellátott, nem Gore-Tex, tehát, mint mondom, a sivatagi bakancsok nagyon nagy mennyiségben, nagyon nagy számban nem Gore-Texek, nem kell, az a nem baj, kell hogy víz ellen vízni, viszont szellőzön. Így van, az a baj a Gore-Tex, hogy nagyszerű, nagyon jó, sok mindenre megfelelő, de a sivatagban, nagyon melegben inkább beleizzadsz, mint hogy segítsen. Inkább jó szellős. Így van. Ő egy nagyon jó modell. Gyorsan megszárad. Így van, higgyétek gyorsan el. szárazzon. Abszolút, így van. Tehát ő egy Dán modell, tehát kifejezetten írős, hogy Dán hadsereg részére gyártott modell. Ő egy nagyon jó. Menjül, Made in Németország, tehát Made in Germany. És tényleg ott is készül. És itt van a favoritunk. Az egyik, ez a Lubbock nevezetű dán cég, ez még a dánok még mindig jó tolják a dolgot. Lubbock, mennyi időnk van még? Van még. Jó. Óra. Nagyszerű, itt a dán feliratok, nem tudom, érdekesek-e bárkinek, de itt van a raktári címkézés rajta konkrétan, és akkor természetesen oda is írják, hogy Footwear for Europe, tehát egyértelműen látható, hogy ez egy európai termék, az Európai Unió csillagáival együtt. Na nézzük Nos, ő a sztárja ezeknek a történeteknek, mutatom, nem nagy erőkifejtéssel. De nem tudom, érzékeli az egész, ennyi. Tehát kis ujjal. Érdekes. Én nem ezt gondolnám sztárnak, de elmondod mindjárt, hogy miért. Tehát gyakorlatilag, ha fölveszed, olyan, mintha a legújabb Nike Airbe, vagy bármelyik ilyen sportcipőbe, egy kifejezetten futásra tervezett sportcipőbe lépnél bele, szarvasbőr. Megőrülsz, szarvasbőr, a kiképzés is főleg ez a rész is annyira nem marhabőr, hanem szarvasbőr, itt a minőség, ő már szarvasbőr, vagy marhabőr, ő pedig szarvasbőr, szenzációs, olyan, mintha semmi nem lenne a lábadon. Ő a király. Ő a király ebbe a kategóriába, a Lubbock. De ebből már sajnos csak ilyen 43-44-es méretünk van, nem tudunk venni, mert ha hiszitek, ha nem, még van egy bakancsunk, majd a legvégén elmondom ezt a ha hiszitek, ha nemet, el fogtok ájulni, bődület mit csinálnak vele. Természetesen a Jani közben mutatja a belsejét, én meg mutatom, hogy a kisregény az itt van, ez elmaradhatatlan szokása ezeknek a srácoknak, ez a diliuk, ez a fétisük. Nagyszerű a modell egyébként, szenzációs. Aki vett belőle, az 2-3 párakat vett, azt mondta, hogy nem baj, ha eláll, berakja a szekrénybe, például a Budapest Bamakóra is most, akik mentek ki srácok, ebből vittek, és nagyon szerették, jók a visszajelzések. Benne, csak úgy belenyúltam. Imádom. Tehát mondom, tehát ez a Nike Air, erre a bakancsoknak, a sivatagi bakancsoknak. Az baj, nem nagyon lehet itthon kapni, kint is elég drága modell, de jó, tehát megéri az árát. Egy szenzációs jó kis modell, ő nagyon jó. Az árát mondtad? Igen, nem mondtam az árát még, de aljas gonosz módon 30 000 forintért adjuk, ami szerintem szintén egy szenzációs jó ár. Meg kéne nézni, de... Ármas. Ezt így van. mindjárt megnézem.
43-as, szenzációs. Ide lerakom, jó, hogy ne keveredjen bele a korpa közé. Hát ő a Benonunk, ő ugyan nem egy hadi modell, mindjárt mutatom a kis feliratot is, nem egy hadi modell, de nagyon jó minőséget képvisel, ez egy cseh gyártócég, honnan hozzuk Csehországból. A katonák nagyon-nagyon sokat vásárolnak belőle, könnyű, tehát hogyha megfogod, akkor nem egy nehéz modell. Szintén ugyanaz van a talpki képzésére, mint a Magnumnál, hogy tudsz benne vezetni. Tehát egy nagyon fontos, hogy lapos viszonylag a talpa, és ha megnézed, mindig szoktam mutatni, hogy a gördülékenységét itt, és csak ragd rá, és akkor próbáld mozgatni. Tehát ő annyira nem a gördülékeny talp, viszont lehet nagyon jó vezetni vele szintén. Ugye van egy orrnyereg, meg van hosszabbítva, szintén az ütközésnél, hogyha kapja a dolgot, akkor ne a lábad fejét érje el, tehát valahol itt van a lábujjad. Hogyha standard, egyébként azt javaslom, hogyha bakancsot vásároljátok, mutatom a csúnya ujjatokat, azt mindig rakjátok be mögé, ez nagyjából egy szám. Nyáron nagyon fontos a lábon, az izomzatban az erek, a szövetek kitágulnak, ezért duzzad a lábfej, úgy szokták mondani, hogy duzzad a láb. És hogyha pont patent bakancsot vesztek, ami mögé gyakorlatilag 1 milliméter nem fér be, akkor ha megdagad a lábatok, akkor iszonyatos fájdalmakat, lábfeltörést tud okozni, vagy egyszerűen én ledobom a lábamról. Tehát, hogyha érzem a bakancsot, hogy pont patent, akkor azt már szedem is le, mert az nem lesz jó. De nyilvánvalóan vannak, akik ennek a pártján állnak, vannak, akik nem. Ezt ti döntitek el. Én mindig el szoktam mondani, hogy csúnya új sarok mögé, ha oké, akkor abba belefér a zokni is, belefér a lábduzzadás is, mert lehet, hogy akár hordott télen egy vastagabb zokni is belefér. Nyilván valakinek nem nő a lába, ennél nem szabad nagyobbat venni, mert akkor ugyanaz lesz, lúttalp alakulhat ki egyébként, hogyha nem megfelel a bakancs vagy a talpbetét, ugye a harántemelés az nincs benne itt, akkor sajnos kialakulhat egy lúttalp, egy gyakorlatilag bokasüllyedésnek szokták csúnya magyar nyelven jelezni. Egyébként egy nagyon jó modell, nagyon sokat eladunk belőle, közkedvelt árban 28 000 forint, tehát 27.990, tehát nem egy irdatlan ára van, viszonylag elérhető. És ebből mindig minden méret van, mert hogy többnyire igen, előre gondolkozunk, tehát amit csak van pluszba raktárba, mindig rendelünk pluszba. Van, mikor megkapjuk, van, mikor nem, de viszonylag jó az ellátás belőle. És nagyjából a bakancsokat itt be is fejezném. Igen? Így van. Hát, kicsit még csináljunk egy kis kezdcsinálót ruhákba, ne beszélj hosszasan róla, a Pisti mindenről tud ilyen szakszerűen beszélni, úgyhogy a jövőben lesz egyébként akár hátizsákokról, különböző felső öltözetekről, nadrágokról, és mindenről lesznek majd ilyen videók. De most gyorsan körbe megyünk Pistivel, és mindenről most csak egy pár szót fog. Persze. Hát például a sapkák. Nagyon fontos téli sapka, hogy a nyáron, hogy úgy viccesen szoktam mondani, a fej, a tök az ne égjen le meg a nyakad. Ők nagyon-nagyon közkedvelt modellek, úgynevezett bori hetek, ezek többnyire 100% pamutok, nem, hát többnyire igen, gyakorlatilag jól szellőznek, ha bevizezed egy kicsit hűt is. Nagyjából nagyon fontos a télen is a fejvédelme, irdatlan sok hőt le tudsz adni a fejeden, tehát ha nyakig be vagy öltözve, teljesen jól, ha a tököt nem véded, vége a rendszernek, ugyanis nagyon-nagyon sok hőt le tudsz adni. Hát a tipikus magyar usánka, de ugye itt van a high-tech, a Jeep sapka például, ugye a 43-tól használják az amerikai hadseregben, ugye a Telly Savalas hordta a halál 50 órájába például, vannak modernebb usánkák is már, vannak babsapkák, mindenféle bonisapkák, tehát ez szertágazó. A következő igazándiból vannak jópofa szíjaink, ezek gyakorlatilag pár ezer forinttól a csillagos ég. Meg a pult alatt is vannak. Meg a pult alatt is vannak persze. Például itt egy nagyon érdekesség, ez egy lifeguardos, ott van a gyártója esetleg, ha érdekes lehet. Ez egy, nem tudom, egy angol katonai fölöslegben volt benne, rövidgatjákban jó állunk egyébként, ezeket folyamatosan tartjuk raktáron, klasszikus modellek általában ezek az oldalzsebes BDU gombos gatyák, nagyon közkedveltek, higgyétek el, szenzációsan jó anyagok, van rengeteg esetleg régi tudsz. Így van. Vannak különböző tártáskák, hortokok, rádiótokok, övek, szíjak, málhaövek, elsősegély
tokok, póttárdobók, vannak kötött pulóverek, német, francia, vannak nagyon speciális holmik, például az első sivatagi öböl háborúból, angol smok, nézzétek oda, tessék, RAF, Royal Air Force Regiment. Jó reggelt kívánok! Nos, ő a francia hadseregnek a speciális alakulatának a téli álcagúnyája, van itt Gore-Tex francia ruházat, akár magyar különböző mikádók, klasszikus páncélos PC mikádó, nagyon közkedvelt osztrák kabátok, különböző smokok, például itt az MTP, ugye, ami közkedvelt, van holland ugyanez a kiadás, van magyar ritkaságok is vannak, rábaterep, ejtőernyős, még valamilyen civil hajónak a személyzetének is itt van a története. Vannak francia a legújabb 19-20 mintájú holmik, szenzációsak. Vannak téli kabátok is, klasszikusak, régi jó öreg Bundeswehr kabát, szétüthetetlen, ennek a bélése is külön. Tehát reptéri személyzetnek a ruházata is van, amit használnak bent a reptéren. Ezekről mind fogok beszélni. Így van, megyünk tovább, tehát a használt ruházatból akár Svájc, akár angol, francia, magyar, Egyesült Államok, tengerészgyalogság, sima hadsereg, magyar honvédség polárjai akár, szlovén ruházat, nagyon-nagyon régi 50-es, 60-as évekbeli ruhák, gyönyörűek, néha még orosz egyenruha is van itt, 70-es évek tipikus keki egyenruhája. Vannak itt még különböző málhamellények, ezek nagyon változóak, most nagyon nagy a kereslet rájuk, tehát de hol ez, hol az van, de mindig van valami raktáron, akár például a BRFK által hordott, a BRFK BB-sek által hordott, tehát a bűnögyi bevetés, mi csak BB-nek hívjuk alias, ugye ők megkapják a feliratokat, ugye szokták vásárolni például ők is innen ezt a történetet. Azt mondja, hogy szintén különböző pilóta egyenruha, ez egy aramid alapanyagú, tehát lángáló történet, angol pilóta, kiváló minőségben használt, de kiváló minőségek. Igazándiból a tipikus bomberjackik, mindenféle téli ruházat, ingek, kombatsörtök, gyakorlatilag ugye az amerikaiaknak nagyon híres ez a multicam egyenruházatuk, amit ott beszélgettük, mutattuk próba, ez a kígyó, kriptek minta, tehát ez például az őszi, az Audunum, ugye AU az a rövidítése, neki vannak brittek, szóval rengetegféle fajta magyar, sivatagi egyenruházat, például az angoloknak van egy nagyon érdekes Royal Air Force-nak például az edzőpólója, ez is technikai póló, ez is nagyszerű, pár ezer forint, teljesen zsírújak egyébként. Gyakorlatilag amerikai rendőring például, nem tudom mennyire tudsz rá közelíteni, de large, és akkor valahol benne van, hogy Made in USA, mindig belerakják valahova. Jó anyag. Itt van benne, ez csak. Tehát ő érevasalt gyakorlatilag pár ezer forint vicc. Gyakorlatilag oldaltáskák is vannak, hogyha kirándulni akarsz, különböző francia ingek, outromer, tehát tengeren túl ilyen gyakorlatilag dzsungelben használják. Rengetegféle nadrág, például egy nagyon speciális nadrága, a sivatagban használták, speciális egységek hordták csak, tehát ezt csak ők kapták. Van magyar ejtőernyős egyenruha, itt van a nyária, nézd csak a kripteknek, amit mutattunk az ő ugye a nyári, a summer, ebben sokkal több zöld van, klasszikus színek, francia színek, így van, vannak itt különböző modernebb Helicontex, ugye ők a nagyon híres lengyel cég, így van, kolyot szín, sivatagi tengerészgyalogság, itt például az EGA bele van hímezve, tehát láthatóan egyértelműen tengerészgyalogos, gyönyörű szépen benne van a nyakába, van olasz például, ő az olaszoknak, az amerikai haditengerészetnek, ugye ez a dolga, softshellek vannak itt, technikai aláöltözetek, pulóverek, francia, van itt, srácok, amerikai, minden, amit akartok. Van itt sok minden, és ezekről mind-mind hosszasan fogunk beszélni, kicsit kielemezzük, hogy mit, miért, melyik zsebet mire használják, hiszen
legtöbb zsebet te is használtad. Így van. Úgyhogy éles helyzetben is. Úgyhogy srácok, ez a videóhoz, hogyha akartok hozzászólni, kommentelni, kérdezni, kérdezzetek, és a legközelebbi alkalommal én föl fogom vetni ezeket a kérdéseket Pistinek, és meg fogjuk beszélni ezeket a témákat. Nagyon szépen köszönjük, hogy ilyen sokan együtt voltatok, ilyen aktív volt a chatfal, én csak bele-bele pillantani tudtam, úgyhogy ne haragudjatok, hogy most ezekre a kérdésekre úgy igazából nem tudtunk válaszolni, de remélem, hogy azért némelyikre sikerült, mert azért elég részletesen elmagyaráztunk, elmondtunk mindent. Úgyhogy nagyon szépen köszönjük, hogy itt voltatok. Pisti barátommal elköszönünk tőletek. Köszönjük Sziasztok. A jelenléteteket. Erőt, reménységet kívánunk mindenkinek. Sziasztok! Erőt, reménységet. Sziasztok!